A magyar nép mesemondó fia Benedek Elek jegyezte le ezt a mesét. Címe A csodaszarvas. Hol volt, hol nem volt, messze keleten volt, volt egy híres, hatalmas fejedelem. Tudom, hallottátok hírét, nevét, Nimród volt a neve. Ennek előtte sok ezer esztendővel élt ez a Nimród, de híre fennmaradt, mert Nimród volt az apja Hunornak és Magyarnak, annak a két dali szép vitéznek, akiknek maradvái a hunok és a magyarok. Tudjátok-e, miről volt híres Nimród fejedelem? Arról, hogy abban az időben, de még azelőtt is, de még azután is, nem volt emberfia, aki úgy értse és úgy szeresse a vadászatot, mint ő. Így hallottam én a nagyapámtól, a nagyapám a nagyapjától. Reggel, ha fölkelt, eligazgatta országának mindenféle dolgát, nyakába vette a nyilát, fölkapott a paripárjára, vágtatott, mint a sebes szél, még annál is sebesebben, hegyeken, völgyeken, árkon, bokron keresztül, s lóhátról lőtte le a repülő madarat. Amely madárra ő ráfogta a nyilát, nem énekelt, nem röpült az többé. Nimród egymagában szeretett vadászni, de amint a fiai egy kicsit fölcseperedtek, vitte ezeket is magával. Különösen a két idősebb, Hunor és Magyar, mindig ott nyargaltak az oldalán, s próbálgatták ők is röptében lelőni a madarakat. Hely, volt nagy örömben Nimród, mikor látta, hogy apja fia mind a kettő, Hunor is, Magyar is. Nagy ritkán, ha elhibáznak egy-egy madarat, s mondta is Nimród magában nem egyszer, még külön vadászok lesznek ezek a fiúk, ha embernyi emberré nevekedtek. Örült ezen az öreg Nimród, hadd legyenek különbek a fiai, mint ő, hadd menjen hírük hetet hét országon is túl. Na, telt múlt az idő, Hunor és Magyar nagy, erős legényekké, deli szép vitézekké cseperedtek, hogy Nimródnak, ha rájuk tekintett, nevetett mind a két szeme a nagy szívbéli örömtől. Gondolta magában Nimród, na, ezeket a fiúkat már a maguk szárnyára is ereszthetem. Hadd lakjanak külön sátorban, akkor menjenek vadászni, amikor kedvük tartja, s ott járjanak, ahová a szívük húzza, mondta a fiainak. Édes gyermekeim, én már öreg ember vagyok. Nem vihetlek mindig vadászatra, amikor nektek tetszenék. Lakjatok ezentúl külön sátorban. Adok annyi földet, annyi erdőt, annyi lovat, ökröt, s mindenféle jószágot, hogy élhettek gond nélkül, s ha majd behúnyom a szememet, tiétek lesz az ország, osszátok meg a földjét, gondját egymás közt becsületesen. Hát, megköszönték a fiúk édesapjuk nagy jó akaratát. Másnap kiköltözködtek a szülői sátorból, s egy szép lankás domnak a tetején egymástól nem messze két sátrat ültetének fel, s ottan megtelepednének cselédjeikkel. Eleinte csak a sátraktól nem messze jártak vadászni, de később mind messzibb-messzibb elkalandozának. Hanem azért estére mindig hazakerekedtek, aztán beszóltok az édesapjukhoz, elmesélték, hol, merre jártak, hány vadat lőttek, hányat hibáztak el. De egy este, mikor éppen a lobogó tűz körül ültek, s falatoztak, megszólalt Hunor, s azt mondta az öccsének. Te magyar, egyet mondok, kettő lesz belőle. Mondjad, Hunor bátyám, én örömest hallgatom, mert tőled még mindig csak jót hallottam. Hát, az a mondandóm, magyar öcsém, hogy hónap reggel induljunk hosszabb útra. Nézzük meg, mi van az országunk határán túl. Hát, ha ott még több a vad, nagyobbak a folyók,
s több a hal. Nézzük meg. Már régen forgattam én is ezt a fejemben, mondá magyar, csak ajangottam elé mondani. Itt már ismerünk minden bokrot, erdőnek, mezőnek minden zegét, zúgát, talán azt is tudjuk, hány bölény, medve, szarvas, hány sas, sólyom s egyéb madár van az erdeinkben. No, azt könnyen számon tarthatjuk, mert erősen fogyatkoznak a vadok. Ami igaz, igaz. Az édesapánk sok vadat fellőtt, de még mink is. Megegyeztek, hogy pitymaradkor indulnak, mégpedig nyugat felé. Magukkal visznek 50-50 legényt, a legerősebbeket, a legbátrabbakat, s vissza sem jönnek, míg a hó le nem szakad. Pitymaradkor csak ugyan fölkerekedtek, s útközben vadászgatván mentek, mendegéltek, elébb, elébb. Ahol az éjszaka meglepte őket, ott szállást vertek, megháltak, s reggel ismét tovább mentek. Már rég túl voltak az országok határán, s minél tovább mentek, annál jobban tetszett erdőmező. Szemmel be nem lephető, végtelen nagy rónaságon vitt keresztül útjuk, s közbe-közbe rengeteg erdőségekbe jutottak, melyek tele voltak vadakkal. Hely, ez kellett nekik, itt aztán volt mire vadászni. Szerették volna, ha most is itt volna az édesapjuk, és hadd látná, mi tengervad van itt. Bizonyosan kedvet kapna megint a vadászatra. Meg is sokallották már, annyi volt a vad. Bölénybikvák, szarvasok, őzek, ott legelésztek a tisztásokon. Nem bántották, jobban esett, ha egy-egy vadat külön vehette küldözőbe. Azután elcsatangoltak reggeltől estélig. Hanem egyszer láttak aztán egy olyan vadat, amilyet még soha. Egy szarvas volt, amilyen csodaszépet még emberi szem nem látott. A két ágas bogas szarva össze volt fonódva, s lebegett a feje fölött, mint egy koszorú. A két szeme feketén lett, ragyogott, mint a fekete gyémánt. A dereka karcsú, hajlékony, mint a lengőn átszál. A lába vékony, szaladván nem látszott érinteni a földet. Nézd, öcsém magyar, csodaszép egy szarvas, kiáltotta Hunor. Csodaszép, csodaszép, kiáltotta magyar is, még nem láttam ehhez hasonlatost, utána. Szaladott a csodaszép szarvas, mint a sebes szélvész. Utána Hunor és magyar, s velük 100 deli legény, tisztásról sűrűbe, sűrűből tisztásra. Hegyeken föl, vizeken keresztül, hol eltűnt, hol fölbukkant a csodaszép szarvas, csalta, csalogatta Hunort és magyar. Habba keveredtek a vitézek paripái, mind lassúbb, lassúbb lett a vágtatásuk, de Hunor és magyar nem hagyták félbe az üldözést. Biztatták a lovukat. Szaladj, szaladj, édes lovam! Reggeltől alkonyatig űzték a csodaszép szarvast. El akarták fogni elevenen, hogy hazavigyék édesapjuknak. Mert az idegen földön sem feledték az édes jóapát, de hiába. Leszállt a nap, alkonyodott, s a csodaszép szarvas eltűnt az ingoványos helyen, a sűrű nádas rejtekében. Ide már nem követhették, ott vesznének mindnyájan. Bizonyosan ott veszett a csodaszép szarvas is. De ha a csodaszép szarvast meg sem is foghatták, elvezette őket ez egy olyan szép földre, amilyet még nem láttak. Egy szépséges, szép sziget volt ez, körös körül, ameddig a szemük elért erdők és folyóvizek. Övig gázoltak a fűben, virágban, nagy, terebélyes fák adtak pompás gyümölcsöt és enyhe árnyékot. A vizeknek szintén kicsiny és nagy halaknak ezrei úszkáltak, s játszadoztak a napverőfényben. Beszeretnék itt maradni örökre, mondta Hunor áradozó szívvel. Hát, te öcsém, magyar, hát én is, bátyám, én is. De vajon mit szól majd az édesapám? Hát az igaz, holnap visszamegyünk, s a tanácsát kérjük. Másnap csak ugyan felszedelőzködtek, s indultak vissza az édesapjuk országába. Visszatérőben csak annyit vadat ejtettek, amennyire szükségük volt ebédre, vacsorára. 7 nap
és 7 éjjel tartott az útjuk. Csak most látták, hogy milyen messze elkalandoztak hazulról. Az öreg Nimród sátrában feküdt, amikor beléptek. Szomorú volt, nagyon szomorú. Gyönge hangon kérdezte. Hol voltatok? 2x7 napjas éjje, hogy nem láttalak. Pedig érzem, hogy nem sokáig élek, mondá Hunor. Bocsáss meg, édes jó apám, vadászkedvünk messze vitt. De lásd, visszajöttünk elmondani, hogy találtunk egy szép, nagyon szép országot, ahol megtelepedni nagy kedvünk volna mindkettőnknek. És az én országom nem kell ti néktek? Kérdé Nimród bánatosan. Apám, szólalt most magyar, van neked rajtunk kívül még több fiad is. Hadd legyen ez az ország az övék. Add ránk áldásodat, és ereszd szabadjára 2 idősebb fiadat. Nimród szeme könnyelte lég meg, és remegő hangon szólt. Gyertek hát, térdeljetek elém, hadd teszem fejetekre reszkető kezemet. Letérdeltek a fiúk, s az öreg megáldá. Eredjetek az Isten vezéreljen, áldás szerencse kísérjen, amerre jártok. Ezt mondta Nimród, s homlokon csókolá Hunért és magyar. Még egyszer megpihent rajtuk tekintete, aztán behunyt a szemét, s Hunor és magyar karjai közt nemes lelkét kilelt. Meghalt Nimród. Fiai eltemették nagy pompával. Hunor és magyar a temetés után útra keltek, s testvéreiknek meghagyván az országot, mentek, mendegéltek a ma csodaszép sziget felé. 7 nap és 7 éjjel tartott az út most is, s mikor megérkeztek, leborultak a földre, és hálát rebegtek az Istennek, áldották a csodaszarvast, mely egy gyönyörű vidékre csalta, csalogatta őket. Már több napja voltak a szép szigeten, és csodálkoztak, hogy a maguk emberein kívül más embert nem látnak. Azt mondta Hunor, öcsém, nézzünk széjjel, hát ha találunk valami lelkes állatra is. Jól van, bátyám, menjünk. Fölkerekedtek a 100 vitézzel, sokáig kalandoztak, csatangoltak a nagy rónaságon. Hát egyszer mit látnak? Szemük, szájuk elállott a nagy csodálkozástól. Egy nagy csapat lány, egyik szebb a másnál. Ott táncolt karikába, körbe egy csörgedező forrásnak a tövén. Szépen összefogódtak, lehettek 100-an, ha nem többen, s úgy kerintek körbe, közepén pedig 2 lány lejtett, de olyan szép, mint a 2, hogy a napra lehetett nézni, de rájuk nem. Hunor és magyar összenéztek, a többi vitézek sem különben. Nem szóltak semmit, de azért tudták, hogy egyet gondolnak mind. Egyszeribe közre fogták a táncoló lányokat, ki egy lányt, fölkapott a nyergébe, és az a lusgyi, ne kivesd el magad, elvágtattak se beszélnél se vesebben. Hunor és magyar ezt a 2 lányt kapták föl a nyergükbe, akik a kör közepén táncoltak. Mikor a sátrukhoz értek, ott szép gyöngéden leemelték a lányokat a nyeregből, és bevitték a sátrukba. Aközben magukhoz tértek a lányok is, reszkedtek a félelemtől, de Hunor és magyar olyan szép szavakkal engesztelték, vigasztalták, hogy lassanként neki bátorodtak, és nem is bánták, hogy erre volt őket az a 2 deli szép fiú. De a többi lány sem bánta. Hunor és magyar csak most tudták meg, hogy az a 2 lány, akit ők elraboltak, az alánok fejedelmének Dúlnak a lányai. Hát annál jobb. Fejedelmi vérből való feleségük lesz hát. De a lányok is örültek, mikor megtudták, hogy a világhíres Nimród fiai veszik őket feleségül. Mondta Hunor az ő párjának, te az enyém, én a tiéd, ásó, kapa, válasszon el minket. Mondta magyar is az ő választottjának, te az enyém, én a tiéd, ásó, kapa, válasszon el minket. Visszamondták a lányok is ezt szóról-szóra, ez volt az ő esküjük. Még aznap nagy lakodalmat csaptak, egyszerre volt a lakodalma Hunornak és magyarnak, 100 vitézüknek. Az Isten megáldotta Frigyüket, s szaporodtak ivadékról ivadékra,
Idők múltán már nem volt elég a szép sziget hunor és magyar nemzetségének? Tovább kellett hát vándorolniuk. Új hazát, nagyobbat kellett keresniük. Annyira elszaporodtak hunok és magyarok. Merre mentek? Hova indultak? Hát elmondom majd nektek később.